And now you got me sipping on this pint. And now you looking at me one last time. But I ain't about to let you face me. Hurt still lingers vaguely, leaving all these L's behind. I was just Üdvözletem mindenkinek itt újra Gred. Mai napon ismételten Sorsjegy Challenge 2. Mai napon a szerencsemalacot vesszük szemügyre, és megnézzük, hogy ebből a 10-ből milyen arányba lehet nyerni. Ugye ugyanúgy sorba vettem, tehát van a 22-estől a 31-esig 4, 6, 8, 10 döbö. Úgyhogy nézzük meg, hogy vajon mit nyertünk ebből, hogyha esetleg nyertünk is valamit. Itt is lenne a szerencsemalac. Ugye így húzom végig, mert így látszódik, hogy itt van mind a 10, nem szakítottam le egyiket se. Úgyhogy kezdjük is el a 31-essel. Ugye 3 azonos pénzösszegnek kell rajta lennie. 4000-es, 5000-es, 5000-es, 4000-es, 10.500.000. Ez egyelőre nem. $500. Ez nyert 500 forintot. Ugye 300 forint maga a sorsjegy. $500, 2000, 4000, 3 és 4. Ez nem nyert. Megyünk tovább, nem adjuk föl. Vissza kell hozni a legalább a felét, hogyha a kis blackjackből indulunk ki. 500.000, 1300, 1300, 500 000, úgyhogy ez se nyert. Végén jön majd ugyanúgy az összegzés. 4000, 1000, 2000, 1000, 10 millió, 10 millió, nem. Még a 10 milliósok azok jók lennének, annak azért eléggé örülnék. 4000, 4000, 1000, 10 millió, 500 000, 300, nem. Megyünk tovább. 300, 5000, 1000, 500 000 és 10 millió. No, te. Megyünk tovább. 1000, 500, 2000, 10 millió, 10 millió, 500 000. Nem. Már csak 2 darab van, 3000 forint volt ez az egész, ugye 10 darab, és eddig 500 forint jött vissza. Három darab ezres. Az egész jó. Tehát az 1500 forint, a fele már visszajött. Remélem megint egy ezres jön talán. Három darab 300-as, tehát 1800 forint jött vissza 3000-ből. Gyorsan le is szakítom a nyerőket, tehát majdnem ugyanaz a 3 disznó, ami rajta van. 2 darab ilyen szíves lufis, meg egy születésnapos kis disznói. Tehát 1000, 1003, 1008. 1800 forint jött vissza a 3000 forintból. Hát, arányba ugye 2, 4, 6, 7 darab összesen nem jött, és 3 darab jött. Tehát eddig következtetés levonva a kis blackjacknek nagyobb a nyerési aránya, ugye így a 10-ek közül, de még ezzel nem hagytuk abba, ugye megyünk folyamatosan fölfelé, legvégén majd lesz ugye a kaszinó, ami 2000 forint egy darab, tehát 20 000 forintba fog kerülni nekem az a 10 darab, és majd megnézzük, hogy melyiknek van a legnagyobb nyerési aránya, ugye így a 10-ekből. Úgyhogy Sorsjegy Challenge második része, szerencsemalac
Köszönöm, hogy velem tartottatok, én Gred voltam. Szevasztok! Gred, van itt minden ecigi, meg live-ok a videó után nyomjásupot mellé egy lájkot. Gred, megérkezett, jöhetnek a nézők. Itt a Gred, itt a Gred, itt a Gred. Gred, van itt minden ecigi, meg live-ok a videó után nyomjásupot mellé egy lájkot. Gred, megérkezett, jöhetnek a nézők.